Sziasztok! Folytatjuk tovább a lakóautóépítésünket. A fal után egy másik látványos elem, a padló következik a mai videóban, azt fogjuk lerakni. Ha eddig nem találkoztál még velünk, akkor Pufi és Nyufi vagyunk, akik lakóautót építenek saját maguknak, itt a szabad ég alatt, garázs híján a parkolóban. És ha érdekel a lakóautóépítés, vagy kíváncsi vagy a további videókra, kérlek iratkozz fel a csatornánkra, hogy ne maradj le a későbbi eseményekről sem. Remélhetőleg hamarosan befejezzük majd, de addig is itt lesz a link, hogy meg tud nézni az eddigi videókat. Közben ide jött hozzám Popi is. Popi! Popi! Andris most nincs itt, úgyhogy Popi segít nekem az építésben. Nem, ez nem igaz, Andris már is jön. És mutatjuk, hogy hogyan is készül a padló, amire szükségünk lesz, az maga a padló. Egy 3 mm-es PVC lapot rendeltünk. Megérkezett Andris is, de inkább kutyázik. Ó, de szeretem a nedves hideg orrodat. Popi! Gyere csak ide! Ki tudja, arra kiszaladoz. Vissza az építéshez. Amire szükségünk lesz, az a 3 mm-es padló, amit már megrendeltünk, és még mi se láttuk, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogy fog kinézni. Van ceruzánk bejelölgetni, amit ki kell majd vágni, egy snitzer, és a mérőszalag, amit nem tudom, hogy miért, de biztos kelleni fog. Tuti, hogy lesz még jó pár dolog, ami kelleni fog közben, de most egyelőre ezekkel a felszerelésekkel kezdünk neki. Az első lépés pedig az, hogy kitakarítjuk. Jöhet a porszívózás és a felmosás. Ő lesz tehát a padlónk. Amit tudni kell, nem tudom, hogy az előző videóban láttátok-e már, vagy néztétek, ide hátulra egy falat tervezünk, ami külön lesz nekünk a fürdőszoba és a service rész, ezért oda nem is ezt a padlót terveztük, hanem valami teljesen más, de majd a következő videóban arról is beszélünk, úgyhogy tadám, jön a padló! Ő lesz a padlónk! Jaj, nagyon szép! Ó, kis kaukázatú. Maga a padló az szélesebb, mint boxi. Úgyhogy úgy fogjuk csinálni, hogy az egyik oldalt beillesztjük, mi ezt az oldalt választottuk, mert az fog látszani, azt beillesztjük pontosan, és a másik oldalt fogjuk vágni. Egyszerűen csak sima snitzerrel fogjuk, és kivágjuk azt a részt, ami nem kell. Ennyi a titka? Igen, mert hogy ott ugye bútorzat lesz oldal, és ez teljesen mindegy. Úgyhogy először is ezt az oldalt megigazítjuk. Na, most lerakom én is a kamerát. Ja, legalább plusz 9 fok van most. Ja, 9 is van. Hát, vagyis úgy gondolom. Kicsit közelebb jövök, mert nagyon veri az eső a buksimat. Szerencsére az a jó, hogy úgy, mint a falnál a sarkok, itt se fog látszani, mert bútor lesz mindenhol előtte. Úgyhogy... Mindenhol. Mi nem is fogunk beférni már a boxiba, annyi bútor lesz. Annyi bútor lesz, mindenhova bútort rakunk, hogy eltakarjuk az illesztéseket. Nem, hát bútor az kell, mert kell egy ágy, kell egy szekrény, kell egy zuhanyzó, azok kötelező elemek boxiba. Na, majdnem jó lett, látod? Komolyan? Aha, itt egy kicsit meg kell igazítani. Olyan technikákat vetünk be, hogy hihetetlen. Egy snitzer és 2 lécdarab, vagy bármi is az. Hát mert az egyiken vágsz, a másikkal meg próbálsz egyenesen vágni. És jön a gorilla.
A gorilla. És gorillázunk. Tényleg? Kupakot nem veszed le róla? Is használhatom. Ja, a kupakot leveszem, csak előbb meg kell nézni, hogy mit, hol fogok gorillázni. Jaj. Okay. Hát... Mehet? Mehet a menet. Gorillára fel. Gorilla. Csak nyomni kell? Hát úgy szoktuk, hogy ugye. Nyufi a főgorilla. A főgorillázó. Közelebb csináljam? Csak nem akarom. Hát vagy nyomjál kicsit többet. Aha. Ezt lehetne szépen kétoldalú ragasztóval is csinálni. Sokan úgy oldják meg, de nekünk van gorillánk, úgyhogy... Nem tudom, eddig még ezzel a gorillával, amit oda ragasztottam, inkább eltört a dolog, ha szét akartam szedni. Szóval Nyufi azt mondja, hogy itt, mivel van egy kis hézag a padló, meg e között, hogy ő ezt úgy oldja meg itt, hogy behajtja alá. De ez nem tudom, hogy ez itt mennyire jó ötlete, vagy sem. Most jók ezek a kis körömreszelők, amiket rendeltél. Ez nem körömreszelő. A reszelőnek jött, csak nagyon kicsi lett, ilyen kínai méret. Pici kínai. Pici kínai, hát mint a kínaiak. Azok is picik. Ezt így be lehet így egy kicsit tömködni. Azt mondod? Ha? Ja. Nyufi a félgorillázó mester. Annyira beleért, hogy ma az előbb azt mondta, hogy menjünk és szerezzünk egy gorillát magunknak. Így néz ki véglegesen a padlónk letéve, most 24 órát várnunk kell a száradásra, addig is plusz egy tipp. Megy Mi megy? a videó. Nos, mit mondjak? Hát csináltunk egy ilyet, ne hápogjak mi. Oké. Ezt most raktuk össze Nyufival, nem mondom, hogy gyorsan, mert ahhoz akkor egy nagyon nagyot hazudnék, de így összepakoltunk egy ilyen műszer, mert nem nagyon tudtunk egyeneset vágni. Amikor ilyet kell vágni, akkor csak ilyet sikerült vágni, hogy ugye, mert hogy így toljuk rajta, és így nem olyan túl jó. Tehát ez egy ilyen. Ha csak így toljuk rajta ezt a műszert, akár mennyire odafogok egy másikot, hogy majd az egyenes lesz, akkor az nem lesz egyenes. De ezt vágtuk, az előbb még be is van jelölve, a másik oldala, tehát ugye ez volt a tegnapi vágás, ez meg itt a mai. Még én így is látok benne, nem tudom mennyire látszik, hogy szerintem lehet, hogy lehetne jobb is, nem tudom, de egy ilyen műszer mindenképp kellett ahhoz, hogy most már vágjunk valami derékszöget is. Ez eddig ez annyira nem volt fontos, de most eljutottunk a munka folyamatnak azon fázisához, ahol most már jó lenne, hogyha legalább nem ezen múlna, de így sem lesz, ugye Nyufi, ilyen nagyon. Hát mivel boxiba semmi nem derékszög, ezért semmit nem kell majd derékszögbe vágni. De én szoktam néha, amikor így kell valamit csinálni. Van egy ilyen lapocska. Itt átjött a csavar, mert a hosszúsággal nem tudunk mit kezdeni, csak ilyen hosszú csavarunk van. Igazából van egy ilyen... Van két lába. Van két lába, hogy a korong azért Nem az le tudjon. Túl. Igen, na az asztalba ne vágjunk bele. Nyilván ezt, hogyha lentebb engedem, akkor bele tudna menni, de mivel nekünk ilyen és ilyen fát kell vágni, nem kell mélyebbre menjünk, ez pont elfűrészeli. Ide rakjuk ezt a fát, legalábbis megpróbáljuk. Hát ilyen aprót mi soha nem fogunk vágni, szóval majd lesz, ahol meg fogom tudni fogni. Levágtuk, és ha minden igaz, akkor derékszöges is. Az a lényeg, hogy ez itt, meg ez a vágó felület, a korong, meg ez itt derékszögbe kell, hogy legyen. Azon még lehetne is állítani, lehet. Vagy ez itt mozog annyit. Aha, ez a zsanér nem a legtutibb. Most már látom, hol a hiba.
pedig oda van fogatva. Hát, olcsó zsanérnak híg a leve, vagy hogy szokták ezt mondani. Majd megpróbáljuk úgy csinálni, hogy jó legyen. De biztos, hogy ha nem is lesz 100%-osan megfelelő, azért nem ilyen lesz, mint ez itt. Vagy ez itt, tehát azért ez nagyon tókányolós. Így is van benne 1-2 milliméter, de azt mondta Nyufi, hogy ezt engedjen már el, hogy ilyen lesz. Figyeled a műszert? Nagyon szuperül levágtad. Megnézzük. De régszöges vagy igen? Ez nagyon patel lett. Még annyi, hogy aki az ötletet adta, az úgy csinálta meg itt, hogyha valakinek kell 45 fokos vágás is, mi nem tervezünk ilyet csinálni, akkor ugye ezt itt mi mind a kettőt lefixáltuk, ő úgy csinálta meg, hogy ide rakott egy ilyen szegecset, abba bele a csavart, és akkor az úgy mozgatható lesz itt, és be van itt neki jelölve 45 fokba is, vagy ahány fokba akarja az ember vágni. Ugye ez itt ilyen mozgathatós, csavarosat csinálja, és akkor ezt így lehet. De nekünk nem kell 45 fok, a 90-nek is nagyon örülnénk, hogyha tudnánk olyat vágni, de még ezzel sem biztos, hogy profil meg fog történni, de biztos, hogy jobb lesz, mint enélkül kezdődhet.